Oké. De azért hiszem, hogy át tudom adni az üzenetet, és azt, amit Isten üzen a számunkra. Újat cselekszik az Úr. És ezt a szemünkkel láthatjuk. Hiszek abban az Istenben, aki Ézsaiásnak szólt, és aki által Ézsaiás beszélt, és hiszem azt, hogy ugyanaz az Isten ma is. Nem változott, az ő neve Jézus Krisztus. Áldott legyen. Ez a név. És ebben a névben vagyunk együtt, ebben a névben vagyunk itt Szalontán, meg bárhol, ezen a világon, és ebben a névben akarjuk, vagy ezt a nevet akarjuk hirdetni az embereknek. Hiszünk ebben a névben, kapcsolatunk van ezzel a névvel, mert Jézus Krisztus személyesen bemutatkozott nekünk, személyesen szólt hozzánk, beszélt hozzánk hallható hangon, és amit megígért, azt nem változtatja meg. Áldott legyen az ő neve. És a Biblia az Isten beszéd, ez tulajdonképpen Istennek a szava, amely adatot nekünk, amelyet olvashatunk, magunkével tehetünk, és amely megnyilatkozik előttünk. Olyan, mint a kőszikla, amelyben ott van a víz, mikor Izrael népe jöttek a pusztába, mert erről beszél az ige, Izrael népéről történelmi eseményeket jegyzi fel Ézsaiás, amikor arról beszél, hogy az Úr újat cselekszik, tulajdonképpen emlékezteti a népet, ti tudjátok azt, hogy hol voltatok, milyen állapotban voltatok, Egyiptomban voltatok, onnan hatalmas kézzel hoztatok ki. És újat cselekedtem veletek, vizet adtam nektek a pusztában. Tudjuk azt, hogy több mint 600 000 ember, akik vonultak végig a pusztán, csak emberek, plusz még az állatok, azoknak kellett inni, adni, víz nélkül a pusztában, 40 évig vándorolni, nem volt kicsi dolog. És amikor Mózes ott állt, hogy Uram, szinte, hogy megköveznek engem, adj vizet nekik, mert másképp végem van, akkor azt mondja az Úr neki, Mózes, menj és újíts a sziklára, ott fogok állni a sziklánál is, lesz víz a népnek. A víz ott volt, Mózesnek elő kellett hozni ezt a vizet. A víz ott volt a sziklában, Jézus ott volt abban a sziklában, és Mózes ráütött arra a sziklára, és víz fakadt, és ez kétszer is megtörtént ugyanez a csoda. Tehát Isten azt mondja itt az igében, hogy vizet adott kietlenbe, hogy inni adjak választott népemet. Az én választott népemet tenyerben hordozom. Az én választott népem, én igaz, hogy új dolgot cselekszem, igaz, hogy egy szokatlan módon, egy elképzelhetetlen módon fogom őket vezetni. Amikor Izrael nép elindult Egyiptomból, és odaértek a Vörös-tengerhez, előttük a Vörös-tenger, hátuk mögött az egyiptomi sereg, nem erre kellett volna jöjjünk, eltévedtünk. Nem kell? Hát Isten vezetett minket. Hát hogy kerültünk ide? És Mózes elkezd könyörögni, és az Úr, most mi van? Most mi lesz? Sokszor úgy tűnnek a dolgok, hogy hát ezt akart az Isten, így vezetett benneteket az Isten. Mi ennek az épületnek, hogy ide jöttünk, mi ezt már valamikor, nem tudom pontosan, de valamikor tavasz környékén beszéltem már a tulajon. Nyár elején mindenképpen. És akkor 1000 eurót kértek ezért a helyért. És azt mondtam, na akkor én tudtam, valahogy éreztem, ez a helye az, ahol nekünk lenni kell. Tehát 1000 euró sok. Nem, hogy az Úrnak nem lenne sok, de azért ott bölcsességet is az embernek. Ezért csak úgy emlékszem ki. És aztán azon bánkódtam és bosszankodtam már most a végén, hogy én csak november közepén, november vége fele jött egy olyan gondolat, hogy vegyem fel újra velük a kapcsolatot. Beszéljek mivel. Azon bosszankodtam, hogy miért nem csináltam ezt meg hamar. Miért nem hívtam őket már nyár közepén megint. Miért nem jártam a nyakukra, mint a hamis bíró, meg az özvegyasszony. De aztán az is lehet, hogyha hamarabb beszélek, hogy nem engednek az árból. Így kellett lenni most, november végén, és még ebben az évben itt összegyűlhettünk is. Leengedték jó alaposan az árát, most azt mondom, majd máskor is. Halleluja! Úgyhogy
sokszor mi nem értjük azt, hogy miért, hogy jutottunk ide, miért jutottunk ide, miért került a Vörös-tenger elénk, most hogyan megyünk át rajta, miért van ez a nehézség. Emlékeztek, hogy a Vili testvér, hogy mondta, hogy szokott imádkozni valakikért, hogy Uram, vezesd őket és Zsák utcába, hogy aztán ne legyen más kiút, csak ha hozzátérnek. Hogy az ember kerüljön egy olyan helyzetbe, kerül az ember egy olyan helyzetbe, amikor felkelt, és azt mondja, na most Istenem, most Uram segíts. Na Uram, most könyörülj rajta. És az Úr újat cselekszik. Az Úr tudja, hogy mit akar cselekedni, és azt mondja, figyelj, ez most készülőben vagy, nyugodj meg, az én tervemben vagy, az én kezemben vagy, senki nem ragadhat ki onnan, dicsőség neki. A fontos az, hogy teljes mértékig tudjunk megbízni az Istenben. Abban, amit ő újat cselekszik. És az az új, amit ő cselekszik, nem biztos, hogy egy olyan dolog, amire a te elméd, a te gondolkodásod ráhangolódik, és azt mondod, na ez így van, oké, szuper, fantasztikus. Sokszor lehet úgy állsz hozzá, ez az az új, amit az Úr adott. Ez az, amit az Úr munkál. Igen. De hát én nem ezt gondoltam. Én nem így képzeltem, én nem így szeretném. De az Úr így látta jól. Az Úr így cselekszik. Oké? Nem nagyon, nekem nem tetszik. Én nem így képzeltem el. Ugyancsak Ézsaiás mondja az 55. részében. Az Úr mondja, az én gondolataim nem a ti gondolataitok. Az én utaim nem a ti utaitok, így szól az Úr, mert amiképpen magasabbak az egek a földnél, aképpen magasabbak az én útjaim a ti utaitoknál, és az én gondolataim a ti gondolataitoknál. Az, amikor Isten esetleg azt mondja, hogy én most újra fog cselekedni a te életedben, vagy a te környezetedben, megbízol benne, rámered bízni magad, és azt mondod, oké, akkor azt jelenti, hogy te vagy a teremtő, te vagy az, aki cselekszel. Azt mondja, 2 Korintus 5.17-ben az igény. Mit mondott az igény? Azért, ha valaki Krisztusban van, új teremtés az, ki a teremtő. Isten. Új teremtés. Az Isten újjá teremtette. A régiek elmúltak, íme újjá lett minden. Isten nem kérdezte meg Ádámot, hogy milyennek szeretnéd, hogy csináljon, vagy alkosson. Milyen? Te hogy akarnál kinézni? Tetszik az, hogy kinézed? Ádám, néz a tükörbe. Nem volt még tükör, esetleg a kristálytiszta Tigris vagy Eufrátesz folyóvízébe megmutatta volna az. Na, Ádám, tetszik, hogy nézel ki? Alakítsa még rajtad még valamilyen elképzelés? Sőt, nem kérdeztem meg azt se. Ádám, hogy szeretnéd, hogy kinézzen Éva? Milyen legyen? Melyikhez hasonlítson a majomhoz? Vagy a szamárhoz? A csacsihoz? Nem kérdezett. Tehát az, hogy Isten teremtette, úgy teremtette, ahogy jónak lát az üdvölcs terve, az üdvölcs akarata szerint, úgy alkotott, úgy formált meg, úgy teremtett meg téged, ahogy ő akar. De ugyanazt a munkát, amit ő elvégezett a szívedben, a te bensődben, az az ő munkája. És Jézus nem végez egy fél munkát, egy tökéletes munkát végez. Áldott legyen az ő neve. Egy tökéletes munkát végezett a szívedben. A Biblia nem hiába kéri azt, hogy bízd bennem. Gyermekem, bízd rám magad. Itt úgy, hogy Ádám lefeküdt és aludt egyet. Még Isten elvégezte az Éva megteremtését. Ugyanúgy kéne az, hogy én megadom magam, és azt mondom, Uram, történjen vele minden a te beszéded szerint. És erre nagyon szép példa Máriának az esete, amikor megjelenik Gábriel, ahol most ünnepeltük Jézus születését. Megjelent Gábriel Máriának, és azt mondta, Mária, Isten téged kiválasztott arra, hogy te szüld meg a világ üdvözítőjét. Az, ami a te méhedben fogantatik, az a Szentlélektől van. Ez egy csodálatos esemény volt. Mária olyasmit tapasztalt akkor, amit soha életében. Egy fantasztikus dolog volt ez, hogy szentről szembe találta magát az Isten angyalában. És mit mond Mária mindezekre? Ugye van egy pár kérdés, amit megbeszél az angyallal, de hívő módra. Végül, miben maradnak?
Én hol az Úr szolgáló leállja, történjen velem minden a te beszédet szerint. Ha így van, hát akkor legyen így, megértettem. Uram, újat akarsz cselekedni bennem, állok a rendelkezésre. Nem vitatom, nem filozófálok, nem az, nem, Uram, szó se rátról. Én ezt nem engedem meg, majd nem bízd rá, még akkor is, hogyha esetleg úgy alakulnak az életnek az eseményei a te életedben, ahogy nem képzeled, vagy nem lehet, hogy én nem szeretnék. Péternek azt mondta az Úr, hogy jönnek majd a nem szeretem napok, amikor más övesz fel téged, és oda visznek, ahova nem akarod. Péter akkor nem gondolkozott, mit jelent ez, ő mivel foglalkozott? Én gyarlózzam meg. Mivel foglalkozott Péter, amikor Jézus magyarázza neki, talán ha Péter egy kicsit jobban ott van, és figyel, és azt mondja, igen, mondjad Uram meg. De Péter azzal foglalkozott, oké, de Jánoska mi lesz? Amikor Isten azt üzeni, hogy a te életedben újat akar cselekedni, lehet, hogy te felteszed a kérdést, jó, de mi lesz a feleségemmel? Mi lesz a gyerekekkel? Mi lesz a családommal? Mi lesz ezzel? Mi lesz azzal? Nem foglalkozz azzal. Foglalkozunk azzal, hogy mit mondanak az emberek. Újat cselekszik az Úr, itt Szalontán, dicsőség Isten. Újat cselekszik Isten a bárka gyülekezetben, halleluja. De majd mit fogunk mondani az emberek? Most még inkább a központban eszik. Még jobban látni fogják ezeket az őrülteket, hogy ugrálnak, mint valami hízott turkó. De a Bibliának leszünk elegen. A Bibliában írja ezt. Újat cselekszik az Úr, mi teljes mértékig bízunk benne. Halleluja. Rábízunk magunkat, és azt mondjuk, Uram, dicsőség, újat cselekszel, állok rendelkezésre. Nagyon fontos az, és nagyon lényeges, amikor készültem, és gondolkodtam azon, hogy Isten újat akar cselekedni, hol? Testvérem, nem csak ebben az épületben, hogy maga az épületet akarja megújítani Isten. Erre nagyon ráhajtottunk. Épüljön az épület is. Ebben a hónapban nagyon ilyen izgalmas hónapon nem igazán volt mostanában. És ilyen mindent bele csináljuk és vigyük a dolgokat előre. De ne felejtsétek el, Istennek nem az a célja, hogy ez az épület szépen nézzen ki. Ugye? Hát Jézus egy jászol, nem tudom, hogy ezt a jászolót ezt az Istálat, hogy díszítették fel Jézus születését. Hány angyalt küldött előre az Úr, és hány pásztor, menjetek és ott szépen takarítsatok ki, szép hát szalmát tegyetek félre minden, hogy szép tiszta legyen, és piros szőnyeg leterítve, mire jön Jézus. Így jött, nem. Isten azt akarja, hogy újat cselekedjen a te szívedbe és a te életedben. És aztán a külső persze az is fontos, nem mindegy az, hogy milyen házban laksz, nem mindegy az, hogy mi van a szobádban, hogy néz ki a szobád, ha bemegy valaki hozzád, azért nézzen ki valahogy az a ház. És mi is erre törekszünk, hogyha valaki bejön ide a gyülekezet, érezze valamennyire jól magát, és ne a büdös füstszagot érezze. Én elkezdtem így beszélni, és úgy kerestem az igét, megcsapott egy füstszag. Lehet, hogy az ördögöt kísértés. Amikor azt akartam olvasni, felejtsd el a régit, és ne emlékezz a régekre. Ne hasonlítassuk a régit. Hajlamosak vagyunk arra, hogy mindig visszanézünk, és akkor azt mondjuk, az olyan jó volt. Izrael népére ez nagyon, de nagyon gyakori volt. Visszanéztek, és azt mondták, húsos fazék, szuper. Póréhagyma, milyen jó volt, mi volt ez, mi volt az. Felejtsd el a múltat. Felejtsd el, ami a hátad mögött. És előre nézz. És az Úr azt ígéri, hogy újat fog cselekedni, olyat, amit el sem tudsz képzelni, el sem tudsz gondolni, és nem is a te dolgod, hogy ezen gondolkozz, hogy vajon mi lesz az az Úr? Vajon mit fog cselekedni az Úr? Vajon milyen is lesz az? És Uram, én úgy kíváncsi vagyok, és én akarom tudni, akarom látni, de csak bízzál benne, mert meglátod. Meglátod. Meg fogod tudni. Halleluja. Meg fogod látni az újat, sőt, hogy az ige arról beszél, és azért cselekszik az Úr újat, azért hoz újat,
hogy az ő teremtett nép, az ő választott népe, ő dicsérje. Ez a cél. És az nagyon tetszik a 21. vers. A nép, amelyet magamnak alkottam, hogy hirdesse az ő dicsőretét. Gondolkodtál már azon, hogy miért teremtett meg téged Isten? Miért vagy ezen a világon? Belegondolsz abba, hogy te miért vagy ezen a világon? Mi a cél Istennek velem? Az, hogy élj nyomorult életet. Az, hogy szenved. Az, hogy küszkölj. Nem. Isten egy sokkal csodálatosabb tervet készítette számodra. És Isten azt akarja, hogy te dicsérd őt. Hát az ő alkotása. Isten azért hoz egy újat az életedbe, hogy aztán ebben az újban te dicsérd őt. És azt mondja, hogy tetszik a 126. Zsoltár, amikor az Úr kihozott minket a fogságban. Milyenek voltunk? Mint valami álmodók, mint csak Én is úgy érzem, hogy most bérben, mint hogy itt lennénk így, csak ma estére, aztán megyünk vissza. Hogy álmodnék, hogy ez valóság. Ez igaz. Amen. És az Izrael nép is valóság. Kiszabadultunk. Tényleg áthozott minket az Úr. És győztünk. Győztünk. Halleluja. Úgyhogy megéri Jézus oldalán lenni. És Isten végzi az ő munkát. Sőt, a 125. Zsoltárban azt mondja az Úr, hogy az Úr az ő szerelmesének álmában áll elegem. Mintha álom lenne az egész. És úgy álomban ad az Úr bőségesen. Ad az Úr eleget, hogy te legyél hálás. Dicsérő. És az Úr üzenete a számunkra, és mindazok számára itt vagytok ma. Nem véletlen, hogy itt vagy. Következő évben figyeld az új dolgokat, amiket Isten cselekszik, és számold őket. Adj számot sáfára. Adjatok számot, jegyezzétek fel azokat az új dolgokat, amiket Isten cselekszik, és adjatok hálát. Dicsérjétek. Wow, ez egy új dolog. Az Úr cselekedte. Az Úr egy fantasztikus dolgot cselekedett az életemben. Hú, de csodálatos, de szuper. Hála neked, Uram, köszönöm, azért cselekedted ezt, hogy dicsérjelek téged. Azért munkáltad ezt, hogy én téged imádjalak. Bízok bennem. Tehát, ugye a 103. Zsoltárban az van, hogy áldod én lelkem az Urat, és el ne felejtkezzél se egyetlen jó téteményről sem. Azok az új dolgok, amik jönnek, azok azért lesznek, hogy ne felejtkezz el az Úr jóságában. Az Úr jóságáról. Mondom még egyszer, az Úr jóságáról, mert egy jó Istenünk van. A mi Istenünk egy jó Isten. És ő a jót akarja neked, nem a rosszat, nem a romlást, nem a pusztulást, hanem áldást akar mellé parancsolni az Úr. És ezt az újat fogja kimunkálni a te életedben, a te környezetedben. És amire már utaltam vasárnap este, és itt ebben az igében is van. Ahhoz, hogy Isten az ő népét tenyerén hordozza és végigvigye a pusztán. Ahhoz az egész puszta kivirágzott. Még a struccok és a vadállatok is dicsérik Istent. Azért, mert azáltal, hogy Isten könyörült az ő népén, azáltal a természetet is, a természetnek a folyását is megváltoztatta. Csodáltatták. Dicsőség Istennek. A mi Istenünk egy csodatevő Isten, hiszitek ezt? A mi Istenünk egy csodatevő Isten, és ahhoz, hogy téged tápláljon, ahhoz, hogy téged tápláljon, ahhoz, hogy a te életedben egy újat cselekedjen, ahhoz meg tudja változtatni a természetnek a normális folyását. Ha úgy gondolod, hogy ez természetes lenne, ez így lenne természetes. De Istennél minden természetes. Van egy műsor, az a címe, hogy Ez természet fölött a Youtube-on megvan, Szidrovtal egy zsidó atyafél alak ilyen interjúkat vesz olyan emberektől, akik fantasztikus csodákat jelentenek. És mindig azzal kezdik, tetszik nekem, hogy itt a természet fölötti természetes. Itt a természet fölötti a természetes. Az a természetes, amikor természet fölötti dolgok történnek. És azt mondom, hogy minden nap